Itt vagyok. Hol vagyok? Ja, a vendégházban. Tegnap este áthoztunk Hozéval. Elég durva pánikrohamod volt. Tényleg? Ja. Látta valaki? Nem, bezárkóztál a kamrába. Azt mondtam, ételmérgezést kaptál. Várjunk, mennyi az idő? 7 óra valamennyi. Mármint reggel? Igen. Mármint Úristen! Hé, Simon, várj, óvatosan, van benned 2 szanax, lassíts. Hol van mennyi azt sem tudom, hogy mihez kezdjek. Mármint mivel? Nem tudom, hogy mit csináljak. Hogy segítsek? Beszélj hozzám. Nem mentem futni. Oké. Mert futunk minden reggel. Elmegyünk futni. Hol a telefonom? Simon, lélegezz. Elhagytam a telefonomat. Nem hagytad el, bedugtam, töltőn van. Nézd csak. Oké. Csináltál valamit a telefonommal? Nincsen egy új üzenetem sem, de függőkém. Tegnap én kanalaztalak össze, és vigyáztam rád. Nem, te ezt nem érted, Dev. Engem ezért ki fognak rúgni. Azért, mert nem mentél futni? Nem, hanem mert összejöttem Ethannel. Ki tudja, hogy hazudtam. Istenem, akkora hülye vagyok. Most az egésznek, mindennek lőttek, ki fognak rúgni. Ki fog rúgni? Hé, tényleg ekkora tragédia lenne, ha kirúgnának? Igen! Pánikrohamod van ettől a helytől. Nem! Nekem tőled van pánikrohamom! Miért vagy még mindig itt? Megmondtam, segítened kell apával. Én viszont nemet mondtam! Nem mondhatsz nekem nemet, csak úgy, Simon. És képzeld, a sok szar, amit elszenvedtél, velem is megtörtént. Nem csak körülötted forog a világ. Megnyomorított, amit anya tett. És? Én végignéztem, lepapíroztam, és én mentettelek meg. Szerinted engem nem baszott meg? Nem, szerintem nem. Csak én vagyok elbaszva, oké? Mindketten el Nem, vagyunk csak baszva. én szoptam be, és kurvára el vagyok baszva. Ó, igazán? Hatványozd az elbaszottságodat, és akkor megtudod, hogy mennyire vagyok én elbaszva. Te tökre rendben vagy, baszod. Nem vagyok rendben. Dehogy nem. Megint bevittek ittas vezetésért. Várj, hogy érted, hogy megint? Én is alkoholista vagyok. És fuldoklom. Segítséget kérek, te viszont le sem szarsz. Kérlek. Hagyd, hogy kirúgjon.